Köszöntöm a Pécs TV nézőit, ez az eheti civil fórum. Mai műsorunkban folytatjuk a városnapi kitüntetetteket bemutató műsorunkat. Ismerkedjenek meg Úrik Dórával. Úrik Dóra táncművész, táncpedagógus, a magyar balett élet kulcs személyisége. 1960 óta része Pécs művészeti életének, és felsorolni is nehéz lenne, mennyi mindent köszönhet neki a hazai táncszakma. Számtalan díja mellé nemrég a városnapján Pro Civitate emlékéremdíjban részesült. A színpad szeretete mellett Úrik Dórának a szakma elméleti, adminisztratív oldala is fontos volt. A hazai táncművészeti oktatás központi programjának kidolgozása például hatalmas feladat volt számára, de a növendékek képzése nem menne enélkül. Szerinte a tehetség nagyon nagy kincs, de vigyázni kell rá, mert törékeny. Önmagában kevés, a balett világa ugyanis kegyetlen és kemény, majdhogy nem katonai fegyelmet kíván. Ha nincs meg a szorgalom, a kitartás, a monotónia tűrés, akkor oda az egész. Úrik Dóra a mai napig tagja a Pécsi Nemzeti Színház társulatának, koreográfus, művészeti tanácsadóként és balettmesterként segíti Vince Balázs munkáját, és rendszeresen vannak felkérései más produkciókban is. Vendégem a stúdióban Úrik Dóra, táncművész, táncpedagógus. Üdvözlöm! Jó napot kívánok! Köszönöm a meghívást! Nagyon nehéz volt összeegyeztetni ezt az időpontot, ugyanis azt mondta, hogy próba, előadás, tehát épp, hogy most így be tudtuk suvasztani. Ezek szerint azért nagy üzem van. Hát nagy üzem, igen. Most vagyunk éppen az elején a Pécsi Nemzetközi Tánctalálkozónak, közben a Szent Iván éjjére próbálunk. A múlt héten premierje volt az Én és a kisöcsémnek, és akkor ebben én, mint közreműködő vagyok, és ezért ilyen sűrű az élet. Számított-e most erre a számítottam, nem. Ennek nem jut el esetleges felterjesztési híre az emberhez, tehát egyáltalán nem számítottam rá, és nagyon-nagyon jól esett, mert ugyan szoktam nevetve mondani, hogy díjbeszedő vagyok, és minden kitüntetésem megvan, ami a szakmában lehetséges, de ez egy olyan kitüntetés, amit onnan kapok, ahol élek, tehát az én városomtól, és csodálatos volt az, hogy mentem az utcán, és vadidegen emberek megállítottak, és azt mondták, hogy jó napot kívánok, gratulálunk, nagyon örülünk, és ez nagyon jól esett. Azt mondta, hogy az ön városa, mit jelent önnek Pécs? Hát itt élek, és ez nekem egy olyan közeg, amit most, hát egyrészt öreg vagyok, és már nem hagynám el, és nem is tudnám elképzelni, hogy a szülővárosomban tudtam volna folytatni ilyen sűrű életmódot. Egyrészt a távolságok miatt, másrészt pedig, hát nagyon jó dolog, hogy az ember mindenkit ismer, és mindenkinek tud köszönni a környezetébe. Ugye egy ilyen kitüntetés kapcsán azért óhatatlanul menjünk egy picit vissza, nem olyan múltba, egy kicsit régebbre. Hogyan kezdődött önnél a táncos, a balettos karrier, ha jól tudom, és én ezt olvastam egyszer valahol, de javítson ki, ha nem így van, hogy állítólag már egy jósnő is azt mondta, hogy önből táncos lesz. Na most nem menjünk nagyon vissza, de hát nagyon vissza kell menni, mert ez a pálya, ez 7-8 éves korba kezdődik, tehát ennek a tanulmányai nem felnőtt korba kezdődnek. És annak idején még a Magyar Állami Balettintézetnek hívták ezt az iskolát, most Magyar Táncművészeti Főiskola nevet nyert már el, akkor még 8 éves kort be nem töltve léptem be ebbe az intézménybe. 3000-en felvételiztünk, és ebből 16-an nyertünk felvételt. Ön mit gondol most így utólag, tehát felnőtt fejjel már táncpedagógusként, hogy mi dönt egy 7-8 éves gyereknél? Tehát mitől édesanya, veszik föl azt? Édesanya dönt. A 7-8 éves, az egyik unokám most elsős a balettintézetben, fiú unokám, nem az ő vágya volt, mert ezek a kis, főleg a kisfiúk ezt nem tudják még elképzelni, hogy mi ez. Kislányoknál még előfordulhat ők, hogy balerinák szeretnének lenni, de általában most ez egy csúnya gondolat, hogy ezt így kimondom. Nekem az édesanyám vágya valósult meg valószínűleg. 3 éves koromtól járatott már ilyen magán balettiskolára, amit én rendkívül utáltam, és senkinek nem ajánltam a 3 éves kortól. Jó, lehet ezt jól csinálni, és lehet úgy csinálni, hogy a gyerekeket picit igazítani mozgásra, mert a mozgást nagyon korán el kell kezdeni. De a klasszikus balettnek van egy olyan komoly drillje, és olyan komoly fegyelme, amit már egy kicsit felnőttebb fejjel lehet jól elfogadni. Tehát akkor tud egy tanuló gyermek partner lenni ebbe az oktatásba. Én úgy szoktam mondani, hogy fogadd el ezt a szigort. Tehát én nem kényszerítelek rá, hanem fogadd el. Na most egy kis gyereknek ez nehéz ügy. Önnél mikor jött el az a pont, amikor elfogadta?
Semmikor. Én ezt nem szerettem, megmondom őszintén. Nem is voltam sikeres ebbe igazából annyira. Későbbiekben, amikor az Ekimerével való munka megvalósult, akkor szerettem meg igazán. Úgyhogy valahogy nagyon magas voltam, ez nekem mindig hátrány volt, és 13-14 éves koromban már elértem ezt a magasságot, és abban az időben pici gyerekek voltak, szóval acceleráció még nem volt bekövetkezve, és folyton kilógtam egy fejjel a sorból, és ez hátráltatott. Milyen volt az élet ott a balettintézetben? Reggel 8-tól este 8-ig, és akkor utána még szerepeltünk. De 8-9 évesen, operába, Erkel színházba, délelőtt szakmai órák voltak, délután iskola. Nagyon kemény. Mikor ismerkedett meg Ekimrével? Hát 1960-ban, azaz előtte a végzős koromban bekerültem egy produkciójába, és 1960-as évadban az egész évfolyamot ide rendelték. Tehát nem mi választottunk, hanem úgy történt, hogy most akkor alakítunk egy modern balett együttest, és akkor kérdezés nélkül lerendeltek. Ekkor ez még így zajlott. Itt most a Pécsi Nemzeti Színházban a balettermet Ekimre teremnek nevezték el a közelmúltban. Ön szerint mit adott Ekimre Pécsnek, önnek, illetve a balettnek? Mindent. Hát egy mérföldköve a magyar tánc történetnek, ezt úgy szoktam mondani, és ez így is van, mert az első modern balett együttes született meg az ő munkásságával Magyarországon. Tulajdonképpen a vasfüggöny mögötti világban egy olyan művészeti irányzat, ami az emberközpontúságot vette célul. Nem tánctechnikai testi formában, hanem tematikában olyan zeneszerzőket foglalkoztatott, akik kicsit 3T-ből a tiltottakba keveredtek bele. Olyan nagy színházi rendező volt, ami nagyon ritka. Tehát nem csak a lépéseket rakta össze, hanem úgy tudott instruálni, úgy tudott személyiséget formálni, ez a legfontosabb dolog, mert hiszen a közönségtől a tánctechnika kicsit távol van, és hogyha azt nem meggyőzően üzeni az a táncos, és nincs hozzá személyisége, és nincs varázsa, és nincs előadó képessége, akkor torna szinten marad az egész dolog. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, egy táncosnak ugyanolyan színészi meggyőző képességgel kell rendelkezni, mint egy színésznek. Voltak-e esetleg olyan szerepek, amiket szívesen eltáncolt volna, és sikerült is, illetve vannak-e olyanok, amiket nem? Itt nem voltak, mi nem séma szerepeket táncoltunk, tehát nem a Hattyúk tava hercegnőjét, amik már megírt kanonikus szerepek, hanem az Imre találta ki a darabokat, tehát ő szabta ránk. Úgyhogy nem volt olyan, amit szeretnék, hanem amit csináltunk, az volt. Mikor kezdődött a pedagógusi munka? 76-ban, 74-ben alakult az iskola, és 76-ban kezdtem el tanítani, akkor még csak helyettesíteni, egy évfolyamot vinni, és 91-től vezettem a Pécsi Művészeti Gimnázium táncművészeti tagozatát tavalyig. De azért, ha jól érzem, akkor ez az, amiben úgy igazán megtaláltad. Tehát szerintem ez már azért tetszett önnek, nem úgy, mint kiskorában a balett. Jó, hát nagykoromban már nagyon tetszett a balett, de ez azért izgalmas, a tehetséggondozás, mert hát nem én vagyok a áldozat, hanem én segítem csiszolni a gyémántot. Ez egy fantasztikus alkotás, hogy az ember tehetségeket fedez fel és segít, és egyáltalán észrevenni, irányítani. Az a gyerek miben jó. Tehát itt legyen egy kapaszkodója már az iskolai létbe, és innen akkor tovább tud lépni. Ön szerint a balettban, illetve magában a táncban a szorgalom a fontos, a tehetség a fontos, vagy a kettő együtt a fontos? Hát úgy kezdődik, mondjuk van egy meghallgatás, vagyis egy próbatánc, ahova belép a táncos. Például nyugaton olyan van, hogy a Holland Királyi Balettnél hányan szoktak jelentkezni? 400-an mondjuk. 400-an jelentkeznek, és akkor van úgy, hogy 3 órát kell sorba állni a regisztrálásért, és akkor 60-asával beosztják őket, akkor van egy balettóra. Most nem a magunkról mesélek, mert nálunk nincs ennyi táncos, és a Holland Királyi Balettban olyan fizetés van, és olyan dolog, hogy oda több ezren mennek, és több órás felvételik vannak. Na most az egyes az, hogy néz ki alkat. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy milyenek a testarányok, milyen a forma. Utána jön a tánctechnikai meggyőzés, majd a személyiség. Tehát ezek a szorgalom nem derül ki egy ilyen megnézésen,
De a szorgalom, az nagyon érdekes, hogy van a tehetség, az egy szűrő. De utána még sok szűrő van, és a kitartás, a monotónia, tűrés, szorgalom, ezek nagyon fontosak. Ide a művészeti szakközépiskolába, akik bekerültek, azok általában tehetségesek voltak, szorgalmasak voltak, vagy a kettő együtt, illetve mit lehet középiskolában hozzátenni? Hát mihez? Mert tulajdonképpen honnan jönnek? Az a kérdés. Mert amikor én elkezdtem itt tanítani, azt mondtam, hogy ez teljesen lehetetlen, hiszen én 8 éves koromtól tanultam ezt, tehát a fizikalitást azt nem lehet kamaszkorba ráaggatni egy gyerekre, amikor egyéb baja is van, tehát azt kiskortól kell csinálni. Szerencsére most az alapfokú művészeti iskolák nagyon nagy segítséget nyújtanak azzal, hogy már 6-7 éves kortól fizikálisan terhelik a gyerekeket, meg hát egyáltalán mozgásmemóriailag, és az nekünk már nem az régen utcáról jöttek, tehát ez nagyon-nagyon nehéz volt. A tehetség változó, mindig vannak nagyon tehetséges gyerekek, tehetségszorgalom együtt ebben a korban még nehéz, szóval ez később fejlődő, szorgalom sokra visz. Tehetség az olyan, mint a sűrített paradicsom, az föl tud robbanni, el tud égni. Ritka a tehetség és a kitartás, de hát ez pszichikailag jellemző. Volt-e olyan gyerek, akiben mondjuk nem hitt senki, esetleg az elején ön sem, és mégis igen. Nagy táncos lett? Igen, de nem mondok nevet. Nevet, én nem is gondolom. Mert... végtelen szorgalmával csodálatos módon kidolgozta magát. Van ilyen. Mi az ön tapasztalata, hogy általában aki elkezdi a balettet, ugye erre szokták azt mondani, hogy ez csak egy rövid időszak az ember életében. Mégis vannak olyanok, akik egész felnőtt korig, sőt, akár pedagógusi munkát is végeznek. A gyerekeknek körülbelül hány százaléka marad meg ön szerint? Hát nem tudom, mert a saját példámat nézem, azt, hogy én 42 éves koromban mentem nyugdíjba, nem saját szándékomból, hanem ez egy ilyen szakma, ahol a színpad leparancsol. Utána jön az a bizonyos nagy kitartás, az még nagyobb kitartás, hogy hova tegyem magam, hogy maradok ezen a pályán. Tehát ezen a pályán pedagógus képzést 5 évig kitanulni, szeretem-e, van-e hozzá képességem. Itt is szoktak elveszni táncosok abban, mikor befejezik a pályát, hogy hova keveredjenek tovább. Nyugati országokban van átképzés. És 2 év alatt megvizsgálják, hogy mire alkalmas, mire van szükség, és hova lehet őt munkába átcsoportosítani. Milyen a kapcsolat a művészeti szakközépiskola, illetve a Nemzeti Színház balettársulata között? Tökéletes, hát a gyerekeink rengeteget dolgoznak a színházi produkcióban, most már 10 gyerekünk dolgozik a Szent Iván éjjel álomban, tehát miután a Pécsi Balett egy kis létszámú balett együttes, és azon kívül, hogy balett együttes, el kell lássa a színház összes zenés produkcióját. Na most nagyon sok zenés produkció van, és nem képes, hát nem lehet 2 feladatot rá bízni egy együttesre, és így sokat kisegít az iskola. Ön, hogyha valaki mondjuk azt mondja, hogy ő balettal szeretne foglalkozni, akár pedagógusként, akár táncos szeretne lenni, mit tudna neki ajánlani, mit tudna neki mondani, milyen jó tanácsokat vigyen magával? Hogy nem tudom erre mit mondani, mert ha tánccal akar foglalkozni, akkor eljön 13 évesen, és megkérdezem, hogy foglalkozott-e már tánccal, megnézzük a fizikai állapotát, izomzati felkészültségét, mozgásképességeit, és azt mondom, hogy jelentkezzen, ennyit tudok mondani. Aztán későbbiekben, nem, most a táncosoknak a balett együttesbe tanácsolni azt, hogy járjanak föl Pestre heti 2-szer pedagógus képzésre, az egy nehéz tanács, az tanácsnak jó, csak hogyan tudják ezt teljesíteni 5 évig, 200-200 kilométerre, mikor nincs szabadnapjuk. Van esetleg olyan sportág, vagy olyan művészeti ág, ami kiegészítője lehet a balettnek? Futball. Igen? Hát futballistáknak jót tenne egy kis ilyenfajta képzés koordinációs szempontból. Most vicceltem. Igen. De volt olyan ismerősöm, aki sportoló ismerősöm, aki megnézett egy balettórát, és azt mondta, hogy ki, vagy egy modern táncórát, hogy micsoda koordinációs lehetőségek vannak benne. Túl sok, ahhoz, egyéb sportokhoz, labdajátékokhoz képest túlságosan sok a kanonizmus nálunk. Tehát mindenki számított igazából, minden. Még az a mozdulatok is előírt mozdulatok, tehát centire.
egyre. Nagyon sok a szabály, azért tényleg eléggé kanonizált. A balett abszolút ott nincs, ha például valamit betanítok balettból, akkor tudok így állni, és azt mondom, hogy egy attitűd, egy arabesz, fordulj kettőt, és így csinálok. Amint modern táncot tanítok be, ott rögtön mutatni kell, ott nincsenek kanonizált mozdulatok, ott egy csomó szabad mozgása. Mégis változott a balett ön szerint az elmúlt évtizedekben? Hát természetesen a műfajok határai hát hágandók mindenképpen, mert az idő telik, és a dolgok elavulnak, ha nem lép a művészeti ág. A balett nagyon idő, hogy is mondjam, hogy fájdalmas nézni egy 30 évvel ezelőtti előadást, mert nem él meg. Ugyanolyan, mint a sport teljesítmény. Csak már nem tudom, hogy az emberi test mire képes még, mert már 20 évvel ezelőtt idáig emelték a lábat, most fülig emelik a lábat, tehát most már hova azt nem tudom elképzelni. Sportban ugyanez van. Beszéljünk akkor most egy picit a tánc találkozóról. Ez önnek a szíve csücske, ez a tánc találkozó? Igen, és itt van előttem a papír, mert kívülről nem tudom, mert valami hihetetlen mennyiséget halmoztunk össze, és mindent megjelenítünk, ami érdekes és néznivaló. Mi az, amit ki tudna úgy emelni? Tehát mi a sokszínűségen belül azért, mi az a fő irányvonal, ami a tánc találkozónak az irányvonala? Hát az egyik az, hogy a közönségünknek elhozzuk azt, amiért nem megy föl, és nem utazik el Győrbe. Tehát, hogy ide hozzunk egy csomó olyan dolgot, amit nem biztos, hogy meg tudnak nézni, tehát az ország összes kiemelkedő együttesét elhozzuk. Na most hoztunk most egy olyan dolgot, ami eddig nem volt még, a Pirkad, Hodvokstal a Pirkad című darabot, amit korhatároztunk, mert öltözetlenül táncolnak, ami lehet, hogy vitát fog kiváltani, de én meg úgy gondolom, hogy meg kell mutatni ezt is a közönségnek, hogy ilyen is van. Uh-huh. Úgyhogy ezt is tudni kell, mert egy vidéki városba ilyen nem jut el tulajdonképpen. Az off-programraink rendkívül színesek, eddig még nem csináltunk ilyet, hogy igazából minden, ami tánc, az a fő címe ennek a dolognak, és ebbe a jóga is bele tudod férni. Tehát ami Pécsett táncban működik, az mind helyet kap, remélem nem fog eső minket megzavarni. 5 órától, aztán van 3 órás program is pénteken, Cella Szepti Hóréba is van program, szóval most nagyon megzsúfoltuk az offokat, úgyhogy, és ezt fontosnak tartom, hogy történjen, hogy a járókelők botoljanak bele a táncosokba az utcán, és minden áron akadjon fönn a szemük rajta. Mik a tervei, a céljai? Ugye úgy kezdtük a mai beszélgetésünket, hogy nagyon sűrű a program, próba, előadás. Mi az ön célja? Mi az célja ön 71 éves korban az embernek mi lehet? Ez most muszáj nagyon kimondanom. Sok minden. Nagyon jó, sok hát minden. Majd, igen. Érdekes. Érdekes, fantasztikus ajándékot kaptam, miután van ez a törvény, hogy aki nyugdíjas, az közalkalmazottként nem működhet, nagy fájdalommal elhagytam az iskolai munkámat, és azt az ajándékot kaptam, hogy a Pécsi Nemzeti Színházban idén 3 prózai darabban is közreműködhetek. Ráadásul annyira különböző karakterek, hogy csodálatos, csak egymás után jön mindegyik, ahogy befejeztük, ahogy megvan a premier, mert másnap kezdődik az olvasópróba, tehát ez egy kicsit sűrű. Igazából nem tervezek, ezt én most elfogadtam, és ebben próbálok helytállni, úgyhogy ezt tudom mondani. Én viszont akkor azt mondom, hogy szerintem azt tartja önt fiatalon, ennyire fiatalon, hogy mindig mer újba belevágni, és mindig lehet, hogy néha az élet, mint ahogy az embereket az élet kényszeríti, hogy más csináljon, de mindig belevág, és abban mindig nem tökéleteset tudom, alkot. Szorongós alkat vagyok, tehát maximalista szűzjegyben születtem, és igazából biztosan szeretem a kívásokat, és szeretem az előidézett szorongást is, nyilván. Valahogy úgy érzem, hogy nem könyökölök a dolgokért, de készen állok, és talán azért találnak meg, és megpróbálom becsülettel elvégezni mindent, úgyhogy... Én azt kívánom, hogy még nagyon sokáig tudjon így készen állni, és tényleg készen álljon, és hogy itt legyen még nekünk nagyon sokáig, fiataloknak szüksége van önre, és az idősebbeknek is. Köszönöm szépen. És ne legyek náthás. Igen, köszönöm szépen, hogy eljött. Ez volt erre a hétre a Civil Fórum. Jövő héten találkozunk, viszontlátásra.